ahhoz képest, hogy ez az 5 éves, az album megjelenések 5. évfordulójára lett bejelentve, ami nekem égett a pofám ettől, hogy amit mondtál is az előbb, hogy én évek óta mondtam, hogy majd lesz egyszer bakelit szeretnék, csak sose jött össze, mindig más volt. Amúgy a videoklip elkezdése előtt egy hónappal már majdnem le lett ütve egy New York-i bagázsal, hogy velük csináljuk meg, és aztán bedobták a klippet, és akkor döntenem kellett, hogy akkor most klip, vagy lemez. És akkor a klippet választottam, és most jött el az a pont, hogy akkor ezt nem lehet tovább halasztani. 5. évfordulóra el kell, hogy készüljön, ki kell találni. Sziasztok! A mai vendégem Miklósi Krisztián, vagyis a jobban ismerhetitek Quixotic, egy magyar DJ producer, aki most éppen kiadta a Flamingo Drive-In nevű bakelit lemezét. Ennek apropóján fogunk beszélni, illetve az ő karrierjéről és még filmekről is. Üdvözöllek! Hello, köszönöm a meghívást! Beszéljünk először arról, hogy honnan jött neked a Quixotic név. Ha jól tudom, ez valamilyen álmodozót jelent, átfordítva magyarba. Ez rád jellemző, vagy? Igen, ilyen reménytelenül romantikus, ilyen elérhetetlen dolgok után vágyódik, illetve a névválasztás után sok-sok évvel később megtudtam, hogy a Urban Dictionary szerint ez a 80-as években egy olyan slang volt, ami a gyors és az egzotikus autókra, tehát a korabeli Lambók, Ferrarikra mondták, hogy Quixotic, mint hogy quick és exotic. És amikor te nevet választottál, tehát amikor nevet választottál, akkor igazából már eldőlt, hogy igazából ez lesz az a zsáner, az lesz az a vonal, ez a szintvév, ami a legjobban érdekel, vagy az inkább már utána jött? Sokkal később a névválasztás, az még ilyen tinédzser éveim gimi vége felé kezdődött, hogy kéne egy jó művésznév. Krisztián vagyok, gyerekkoromban a becenevem Kiku volt, valamiért így mondtam ki, és anyámék ezt így rám ragasztották, és ilyen Commodore animációban Kiku 3 éves, Kiku 4 éves mentek a VHS-en az intrók, és csúfoltak óvodába, hogy Kuki, mert hát ez a legegyszerűbb szófordulat. Hát szőke gyerek voltam, ha meg lehet akkor mondani neki, mennyire vicces, és akkor kitalálta egy idősebb haverom, hogy miért nem írom Q-val, és ez a gimibe lekopott csak egy Q betűre. És a Q betűvel kerestem a angol szótárba egy jól csengő szót, és ott volt a Quixotic, és akkor mellé volt írva, hogy nagyjából mit jelent, hogy a Don Quixote-ből ered, tehát latin eredetű a szó, vagy nem tudom, hogy spanyol, vagy latin, ezt mindig keverem, de tök jó a jelentése, tökre passzolt a projekthez, meg az én szellemiségemhez, és akkor ez az autós extra így a 80-as években, ez meg csak a havatortán. Tehát igazából mondtad, hogy megtalálta a név, meg az egész zsáner így egymást. Igen. Így szépen összeért. Nagyjából 10-11 éve került fel a Palms, a leghíresebb videód, akkor még először, hogyha jól tudom, nem is a saját csatornádra. Ez már több millió megtekintésnél tart, most igazából az eredetileg feltöltött csatornára, plusz még a te csatornádon is már, nem tudom, ilyen 6-7 milliónál tart legalább. Hát ha mindent összeadunk, streameket, ilyeneket, akkor már 20 milliónál járunk, de az eredeti csatornán, ahová fölkerült a Luigi Donatello-nak az oldalára, aki ilyen szintvér számokat engedély nélkül, de fölpakolgatott, de akkor igazából mindenki örült ennek, mint majom a farkának, hogy van valami, ahol kirakják a zenédet, és akkor ott random emberek értékelik, meg hallgatják, meg megkedvelik, és onnan tört ki, tehát ott lett először 10 millió fölött. És igazából ez két kérdésem is kapcsolódik, hogy az egyik, hogy szerinted miért ez a közönség által talán a legjobban kedvelt, illetve a másik, hogy számodra is ez a kedvenc. Ez egy nagyon-nagyon jó kérdés, ezt sokan megkérdezik, én meg mindig fölteszem a kérdést, hogy fogalmam sincsen, és hogy valaki mondja meg, hogy szerintem érez lett, mert nagyon sok zene volt azon a csatornán, és nagyon sok zene van mindenhol, meg nagyon sok szintvév van több kategóriában, és így kiugrott valamiért. Talán a dal egyszerűsége, tehát hogy nincsen túl komplikálva, és nagyon egy pillanat alatt, egy-két ütem után hoz egy olyan vibe-ot, amivel tökre tudnak azonosulni az emberek, és szerintem ezért pörgött be utána a YouTube-on a klippes változat, ami a Miami Vice-ból, meg korabeli Long Beach, Venice Beach-es összevágásokból van összerakva, mert ugyanezt a nyári feelinget hozza, és így egy ilyen időtlen, de mégis 80-as években datálódó feelinget
kap az ember. Én nem tudom, tehát erre tudok csak gondolni, de azért érdekes ez, mert ez egy tök random loop ötlet volt a gépen, hazajöttünk egy horvátországi nyaralásból, és akkor a nyár emlékét valahogy meg kéne fogni, és akkor ez volt a mindset, hogy nagyon nem szeretem a telet, és hogy valami melankólikus, de mégis a nyári hangulatot hozza. És ezt többen mondták már, hogy alapvetően se a hangneme, se maga a dal nem olyan vidáman szól, de mégis van benne valami ilyen melegség, amitől mégis pozitív az érzés. Annak ellenére, hogy ez a melankólia, ez így áthatja az egészet. Talán kicsit ilyen tényleg érződik benne az, hogy mintha a nyári hangulatot akarnád megőrizni nyáron túl. Tehát egy ilyen visszavágyódás a nyárba mondhatni. Igen, ez volt a cél, de amúgy nem tudatosan, mert annyira nem vagyok ebbe képbe, vagy nincsen erről nekem papírom, hogy ezt így tudatosan, akkor most ezt a vibe-ot meg kell írni. Ez tényleg az, amikor ez a szívből jön, és akkor így együtthatók összejöttek. És neked is ez a kedvenced egyébként? Nekem nem ez a kedvenc dalom, de nagyon értékelem, hogy ez a dal, tehát ennek a dalnak nagyon-nagyon sokat köszönhetek, nagyon sok helyre, nagyon sok mindenhová juthattam emiatt a dal miatt. Meg úgy igazából az egész modern internet világát minden árnyoldalával együtt én mindig meg szoktam védeni, mert hogyha nem ebbe a korba élnék, amiben most, hanem mondjuk a 80-as években, amit próbálunk előhozni, akkor semmi esélye nem lett volna egy olyan előadónak, mint nekem, aki a 4 fal között valamit föltöltött SoundCloudra, és akkor onnan így elindult a nagy világba minden hangjegy. Hogy ilyen költőiek legyünk. És ezt elárulod, hogy akkor mi a kedvenced? Nincs szerintem kedvencem. Ami nagyon jól sikerült, mindig általában a legutolsó anyag, hogyha nem dolgozom rajta túl sokáig. Tehát a legelégedettebb mindig azzal az anyaggal vagyok, ami úgymond komoly izzadság nélkül elkészül, és megkeverődik, és megjelenik, és utána nem az van, hogy megjelenés után 2 nappal meghallgatom egy új eszközön, és meghallok valamit, amit ki kellett volna javítani. Tehát most például a legutóbb az Artemasos remix volt, ami legutóbb kijött. Azt akárhányszor benyomom a buliba, ott mindig így állok a monitor hangfalak előtt, na ennek jól sikerült a masterje, ez így minden a helyén van. Tehát én ilyen vagyok, sose vagyok elégedett a saját munkámmal 100%-osan. Ez egy ilyen maximalista hozzáállás, aminek megvannak az előnyei és a hátrányai is. Az egyik az, hogy igazából minden, amit az ember maga mögött hagy, ez nagyon sok művésznek úgy így van, azzal eltelik egy kis idő, és csak a hibákat hallja benne, és csak az elégedetlen gondolatok cikáznak a fejemben. Ezért jó az a visszacsatolás, amikor követők és rajongók, koncertre járó emberek, bulira járó emberek dicsérik, és azt a számot kérik, nem a XY-nak a híresebb dalát, és ez mindig jól esik. Szeretnék egyébként kicsit kitérni arra, hogy mégiscsak Magyarországon vagyunk, gondolom itt nőttél fel, tehát hogy lehet az, hogy mondhatni a Kádár kockák árnyékában neked egy Miami Vice-os, egy ilyen 80-as évek Amerikája hangulata az, ami után elvágyódsz, mikor nem feltétlen ez volt a gyerekkorodban a sláger, hanem talán már neked is inkább ez a vége volt, köszönhetően annak, hogy ide azért általában a 80-as évek dolgai inkább már a 90 vége, vagy inkább 2000-ben értek ide. Én 85-ös születésű vagyok, és a 90-es évek elején az a rengeteg nagyanyáméknál, anyáméknál mindenhol a VHS kazetták, a fölvett kazetták, ezeket pörgettem, hallgattam, néztem rongyosra, a Knight Rider ment a tévébe, tehát azért eléggé, főleg a 90-es évek legelején nagyon pumpálták ezt az amerikai hollywoodi álmot, tehát a szerencsekerékbe is amerikai porszívót lehetett nyerni, tehát ki volt külön hangsúlyozva, hogy most végre itt van az Egyesült Államokból minden, amit akart, lényegtelen, hogy Kínába gyártották ma akkor is, de ezt nyomatták, és pont egy ilyen archív felvételt apámtól nem olyan régen kértem el, és szakadtunk a rögéstől, mert volt egy hifi tornyunk, ami apámnak a féltverzett hifije volt, szól a CC Catch, ami ekte, ugye Modern Talking által szerzett szintfé vitaló, és a CC Catch-re kitépem a fülhallgatót a csatlakozóval együtt, rárakom a fejemre, körberohanok, majd kapok ajándékba egy ilyen lentkerekes játék Ferrarit, amivel így körbe megyek, a járdán, na, szőnyegen.
És így nézzük, és így rám néznek a többiek, hogy semmi nem változott. Tehát én ott, ez, nem tudom, 3 éves lettem, vagy 4 éves, hogy én nekem az a szint, az ott így meglett. És erre kellett igazából 30x év, mire így visszakanyarodtam rá, de nagyon vicces volt ezt látni, hogy, és ezeknek biztos van jelentősége, hogy ezek így ennyire beleívódtak. A másik meg, hogy én, amikor a 90-es éveket megéltem, vagy a korai 2000-es éveket, én gyűlöltem a Happy Ganget, a bestiákat, az összes, minden ilyesmit. Tehát én nem láttam benne olyan értéket, ami tetszene, és most se értem, hogy miért mennek el az emberek önszántakból azokra a bulikra, meg azokat a zenéket hallgatni. Megértem, hogy nekik az a fiatalság, én mindig valami érdekesebbet kerestem. Tehát amikor nem a 80-as évek volt, akkor mondjuk felfedeztem apámnak a régi bakelitjeit, ahol a Deep Purple, Led Zeppelin, Uriah Heep, Pink Floyd és társai, tehát hogy így inkább mentünk rétegesen. Meg ami nagy influence volt és 90-es évek, az inkább a német techno-trances vonal, ami ment a német Viván, a Club Rotation műsoraiban, és akkor így azok a vonalak. És az is indította el amúgy a zeneírás, tehát az a techno-trance vonal volt, ami akkor van egy ilyen zeneíró program valamelyik demo CD-n, és akkor fölraktuk, és nem lehetett elmenteni a számot, már csak demo, amit ott megírtál 1-2 óra alatt, azt ki tudtad exportálni egy MP3-ba, és akkor kész, az volt a dal. És így írtam akkor 4 borzalmasan rossz albumnyi tracket, de amit 4 albumnyi borzalmasan rossz, rengeteg tracket, tehát azokat vissza szoktad hallgatni? Vagy a fele elveszett, mert egyszer egy csuklós buszon lejtettem, az egyik ilyen hordozható volt, az amikor lehet ilyen regbe, a régi nagy vinyókat, ilyen regbe be lehetett tenni a gépházba, és nem akartam, hogy lássák, hogy azt viszem magammal, hogy kilopják a kezemből, vagy ilyesmi, és beraktam a kabátomba, és amikor felálltam, elfelejtettem, és abban a pillanat közben kanyarodott a busz, és így kirepült, és akkor utána, tehát azon volt az ős anyagnak a nagy része, tehát ami úgy elveszett. Ott sajnos nagyon sok ilyen fáj, meg zene, meg kép, meg minden, ami összegyűlt, tehát ott kitörlődött a kamaszkoromnak egy egész nagy pár gigája, mert azért még nem voltak akkor nagy, talán valami 40 gigás vinyó lehetett. Igen. És azon gondolkodtam, hogy neked a buliaidre valószínűleg sokkal fiatalabbak mennek, mint a te korosztályod, vagy legalábbis gondolom a fiatalabbak mennek. Azon gondolkodtam, hogy nekik igazából, most bocs, nem... All the feels. nem így értettem úgy, hogy neked ez még egy ilyen gyerekkori visszavágyódás, mondhatni, mert amikor te nőttél föl, akkor ezek jöttek be. Ez a Knight Rider, a Miami Vice, meg a többi. De a tőled fiatalabbak, mint például én, nekem ebből már csak egy ilyen nagyon kicsi valami van meg. Még a Knight Rider megvan, azt még néztem persze, meg mondjuk Magnumot, de már nincs meg minden ebből a korszakból, ami neked még megvolt. És azon gondolkodtam, hogy akik eljönnek a te koncertedre, a tőled fiatalabbak, ők nem lehet, hogy mondjuk azt az életérzést keresik, ami még mondjuk a szüleiknek egy ilyen meghatározó élmény lehetett? Ez azért érdekes, mert a szüleiknek se volt meg ez az érzés, mert ők meg még a rendszerváltás előtt voltak, és max 1-2 csempészet alámondásos Rambóval tudták kielegíteni a hollywoodi élményeket. Azt tudom, hogy anyámék beültek az Alien első részére, és az ilyen, tehát azt úgy mesélik mindig, mint akikre valóban egy Alien megtámadt őket, és túl kellett élni, tehát azért megvolt ott is 1-2 ilyen influence, de nem hiszem, hogy azon a szinten a fiataloknál. Ott nagyon érdekes, mert nekik maga a retro, meg a nosztalgia is egy ilyen összemosott dolog, és most látom, ahogy kezd a 2000-es évek, most nagyon pörög, tehát most ez a 80-as, 90-es évek kicsit kezd háttérbe szorulni, és nagyon rámentek arra a tínédzserkorra, a new metalos, Britney Spears-es vonalra, amiben én felnőttem, hogy azt se élték meg azok a fiatalok, de mégis úgy öltöznek, úgy viselkednek, mindent úgy akarnak csinálni, és ez egy ilyen ciklikus dolog, ez mindig ismétlődik, és mindenki megtalálja az értéket, meg a szépet, vagy ha nem találja meg, akkor is találnak benne valamit, ami miatt menőnek érzik újra. Ez ugyanaz, hogy ugye a divatban is mindig lesz egy időszak, amikor a csőnadrág, a skinny nadrág a menő, meg egy időszak, amikor a trapéznadrág a menő, mert nem lehet
pár darabnál többfajta nadrágot kitalálni, pár szabást, ami nem teljesen idiótán néz ki az emberen, tehát egy idő után ismétlődnek ezek a dolgok, és én kicsit ezt érzem, illetve az, hogy volt egy hype-ja a Stranger Things-nek, illetve az, hogy a Weekend teljesen ráment el a stílusra, most már nem kell alapesetben a Quixotic buliknál vagy a projekteknél belemagyarázni, hogy ez akkor ez a 80-as évek, hanem ez a feeling, ez a synthwave feeling, vaporwave, egy kicsit ez a szintis dolog, ez így már magától értetődő és tud működni. Kicsit jobban bejött a mainstreambe igazából. Igen, és kevésbé kell úgymond ilyen szájbarágosan elmondani, hogy akkor emlékszel arra a Knight Riderre, na abba volt ez a hang, és akkor úgy. És, tehát, hogy régen ez volt, hogy így egy fél óra volt, amire el tudtam mondani, hogy mivel foglalkozom, ezért találtam ki annak idején azt, hogy volt nekem összesen 48 különböző fajta quixoticos matricám, és egyiken Van Damme, egy Schwarzenegger, egy Rambo, egy stb., hogy aki nem érti, hogy miről van szó, a kezében nyomom, és akkor fölismeri az ismert embert vagy filmet, és akkor, akkor értem. Mikor egy Van Damme-mal meg hasonlókkal még nem nagyon tudsz mellé lőni, mert igazából mai napig nyomják az ipart. Hát valakinek már nem kéne, de igen, nyomják már az öregek. Ja. Megvan ez a 80-as évek vibe, igazából megnézted ezeket a sorozatokat, filmeket, gondolom nem feltétlen abban az időszakban, amikor gyerek voltál, vagy nem feltétlen emlékszel rá, lehet, hogy inkább csak később nézted, de hogy mi az, ami konkrét ihletet ad? Tehát az előbb azt mondtad, hogy a Palmsnál igazából ez a nyárias életérzés, amit meg akartál tartani, de más számaidnál mi az, ami ihletet ad? Vagy van valami, amit úgy többször felevelenítesz? Azért szeretem ezt az időszakot, meg ezt a 80-as évek unblocknak a zenéjét, mert a 80-as évek egy olyan időszak volt, ami most, ha drogokat félretesszük, de eléggé befolyásolta az egész évtizedet. Rengeteg új hangszer, főleg elektronikus szintetizátorok jöttek be, és nagyon jó producerek, nagyon tehetséges előadókkal egymásra rákontrázva próbáltak egyre jobb dalokat írni. És éppen szívta a hosszabb csíkot, lehet. Igen, és közben leomlottak olyan falak, mint mondjuk a Michael Jacksonnál, a Beat It-tel, hogy akkor behívunk egy hajmetálos gitárost, hogy szólózzon valamit. És ugye az előtt ilyenekre nem volt példa ilyen összefolyódásokra, és ez az egész szinti forradalom, meg az egész a 80-as évek popja annyira egy széles skálán mozog, és annyira jól tud működni a legtingli-tangli Cyndi Laupertől a legkeményebb Metallicáig minden, hogy így legkeményebb Metallica, oké, ezt a kommentekben lehet elemezni, de akkor azért keménynek számított, amikor a Metallica elkezdte. És ez a keveredés, nekem ez az, ami igazából megtetszett, hogy nem vagy annyira bele skatujázva egyfajta hangzásban, mint mondjuk egy dubstepnél. A dubstep is meg tudott újulni, valakik szerint túl mainstream lett, és akkor elhígult, de hogy vannak stílusok, amiknek vannak alap feltételei, hogy abba tartozzon. Na most a synthwave-nél, meg a 80-as évek zenei világánál ezek a korlátok nagyon könnyen áthidalhatóak, és nagyon könnyen lehet egy albumon belül sokféle dallal reprezentálni a stílust, és igazából az én albumomnál is ez volt a cél, hogy ne legyen egy kaptafa. Vannak egy kaptafa synthwave előadók, meg albumok, lehet ugyanolyan dalokból 10-20-30-at csinálni, de az nekem mindig egy idő után elvesztettem az érdeklődésemet. Itt van például a Timecop, aki egy nagyon tehetséges producer, de ha egy Timecop számot hallottál, akkor most, ha csúnyán akarok mondani, akkor hallottad az összeset, és egy albumnál, az 5.-6. számnál elfáradsz, mert igazából ugyanaz a recept lesz végig. És hiába jó a recept, ugyanez a Dance with the Deadnél is nagyon jó gitáros synthwave, de egy idő után a füled elfárad ugyanabba, tehát nem elég változatos ahhoz, hogy lekössön. És ezért szeretem például az előadókat attól tanulni, meg elemezni, mint mondjuk a Pink Floyd, aki egy albumon keresztül végig zongorázza a zenei palettát ától Z-ig, alfától magáig, és abból rengeteg ikletet lehet meríteni, és ha ezt összekapcsolom egy autós üldözéssel, egy kedvenc Stallone-és filmemmel, abból születik mondjuk egy Quixotic synthwave dal általában. Tehát, hogy így mindenből egy kicsit nyúlunk, mindenből egy kicsit átveszünk, és akkor vagy összejön, vagy nem. Tehát igazából tanulni mások hibájából, illetve elnyúlni azt, ami működik, illetve működhet. Így van. Ez a recept. Ez a recept, és van egy nagyon, mindenkinek kötelezővé tenném, egy rövid dokumentum
film, ami először Vimeo volt fönn, de aztán most már fönn van jó néhány éve YouTube-on is. Everything is a Remix, ez a címe, és egy 4 részes széria kb. Így az ókortól veszi végig, hogy nincs új a nap alatt. Mindenki valahonnan ihletődik, azt kombinálja a saját ötleteivel, és úgy készülnek az új dolgok. És ez így van rendjén, hiszen nem tudunk önálló gondolatokat mindenféle behatástól függetlenül kitalálni, mindig van valami hatás, ami éri az embert, amiből az ihletődik, és abban megy bele. És ennek megvan az a határvonala, ami már a plagizálás és a lustamásolás pontja, de ha egészen jól evickél az ember, akkor lehet újítani. Van egy külföldi, hogyha jól tudom, producer, aki igazából ilyenfajta videókat csinál, hogy bemutat egy darab zenét, és megmutatja, hogy az miből ihletődött, és utána a végén eljut igazából egy konkrét számig, ami mondhatni az eredeti, vagy legalábbis azt hisszük eredetinek. Igen. Tehát azokat is mindig úgy nézem, hogy basszus, ezt hittem eredetinek, és kiterül, hogy ez már vagy a 4. verzió. Tehát, hogy azért elég sok minden történt, míg eljutottunk a mondhatni legismertebb verzióhoz. Igen, ez egy tök jó dolog amúgy, ott kezdődnek a veszélyek, hogy mondjuk a mostani fiatalok, akiknek csak a 25. samplingelt változatot hallják már, ami szinte már teljesen köszönő viszonyban sincs az eredetivel, azt hiszik az eredetinek. Tehát mondjuk volt egy régi sláger, abból most csinálnak egy újfajta slágert más szöveggel, és az emberek 90%-ának fogalma sincs, hogy az eredetileg az kinek a száma volt, és hogy honnan ered. És nem tudom, hogy ez hol lesz ebből egy olyan, amikor elfelejtődik véglegesen, és mondjuk van egy dal, amiből van egy híresebb verzió, ami már a 5. verziója a dalnak, de a híresebb verzió lesz, amire emlékeznek, nem az, ami az eredeti volt. Így volt például a Whitney Houston-os Több mint testőrös főcímdal, aminek hirtelen akartam mondani a címét, I Will Always Love You, hogy az eredetileg az egy Dolly Parton dal, és aki vágta a Dolly Partont és a country zenét, azt tudta, de aki csak a filmet látta, és én is leéltem 20x évet úgy, hogy hogy ez nem is az eredeti, hanem ezt csak a film miatt átdolgozták, és sokkal jobb is lett, meg híresebb is lett a Whitney Houston-os verzió. Most erről meg eszembe jutott egyébként a Weekendnek az egyik száma, amit valaki megcsinált coverben, csak pont visszafele igazából, hogy a popból visszavitték a countryba. Ezt nem tudom, hogy hallottad-e azt a feldolgozást, de azt szerintem zseniális volt. Hát a Weekendből ilyen remixes átdolgozás túladagolásban szenvedek, mert a bulikhoz próbálom mindig frissíteni a repertoárt, és hát volt egy időszak, amikor a Blinding Lights-ból 30 különböző verzió volt már a gépemen, amiből le kellett szűrni, hogy mi az a pár, ami működik, és a nap végén meg úgyis az eredetit akarja mindenki, szóval nehéz dolog, de azért lehet találni. Én kimondottan vadászom az ilyen spéci remixeket, mert egyik bulinak az a fő koncepciója, hogy nem úgy retro buli, mint egy sima retro buli, hogy régi zenéket játszunk, hanem játszunk régi zenéket, és játszunk modern zenéket, amik úgy hangoznak, mintha régi zenék lennének, vagy olyan modern dalokat, amik régire, vagy tehát 80s remix, vagy synthwave remixben van. És akkor így igazából a Linkin Parktól a Madonnán keresztül minden működik. Kicsit erős átkötéssel, de átmennék egy másik témára, hogy nagyjából olyan 3-4 éve jelent meg neked a videóklipped a Highway Violence-hez. Ez egy 6 perces, igazából rövid filmnek nevezhető klip, és azon gondolkodtam, hogy ezt még a lezárások alatt csináltátok, mennyire volt nehéz, vagy ez segített egyébként, hogy ebben az időszakban forgattok? Hát a parkolók például az úgy előny volt, hogy nincs nyitva semmi körülötte, és ezért milyen a parkoló egész éjszaka. Akkor ugyanígy ilyen útszakaszok, hogy kisebb a forgalom. Az a része, hogy az embereket összetoborozni, és ne legyen senki éppen beteg, meg hogy nagyjából azért biztonságosan tudjunk forgatni, az a része volt nehezebb, de mint a lokációk szempontjából meg előnyös volt. Igazából tehát egész évben forgattunk, és nem a legtradicionálisabb módon, azért, hogy költséghatékony maradjon a projekt, mivel az egész ez egy saját büdzsés történet, ezért én alkalmazkodtam az autókhoz, a színészekhez, a stábhoz, és én próbáltam mindent úgy igazítani, hogy kinek mikor jó. Ezért volt olyan, hogy le volt már majdnem minden forgatva, és akkor még 2 hónap múlva ér rá az XY azzal az autóval, és nem jön föl Budapestről, hanem mi megyünk el érte, mármint el az autóig,
ezt össze kell szervezni, és akkor úgy sikerül. Így rengeteg tudtunk spórolni, meg így mindenkinek úgymond kényelmesebb volt, de ez nem a Netflix produkció kategória, tehát megvan mindennek a pro és kontra része, de én örülök, hogy minden összejött igazából, amit szerettünk volna, még több is, annál is, mert például a Testarossa az egyáltalán nem volt terve, hogy egy igazi Testarosszával tudunk majd menni, és az egyetlen Ferrari, amit az életemben vezettem, az egy Ferrari Testarossa, úgyhogy egyelőre eléggé önazonos vagyok a projekttel. Eddig mindegyik Ferrari tetszett, amit vezettél, igazából így van, elmondhatod. így van. És igazából ezt így nem jelentetted ki, de azért gondolom, hogy ez, amit írtál, az egész sztori, mert hogyha jól tudom, te írtad, tehát ez a sztori, amit írtál, igazából mondhatni, a te ez ilyen vágyálmaidnak a keveréke, ami egyikből a másikba fut át. Tehát igazából mondhatjuk, hogy írtál egy sztorit azokkal az autókra, amikben legszívesebben ülnél. Hát ez ugyanolyan, hogy amikor valaki írja, rendezi a filmet, akkor tehát beleírja azt, hogy olyan csajt kell castingolni, aki neki tetszik, és akkor tudod, tehát Hollywoodban is csináltak direkt ilyen dolgokat, igen, de ezt az a röhely, hogy ezt úgy beszéltük meg az elején, ezt a forgatókönyv dolgot, hogy ebből úgyse fog semmi összejönni, mindent beleírok, ami a legvalabb álmom, és akkor majd a fele nem sikerül, akkor is egész jó lesz. És tényleg mondom, minden sikerült, plusz még a Ferrari is. Úgyhogy ez így egy nagyon extrém dolog. Tehát ezt néha egy visszagondolok, és még mindig nem értem, hogy tudtunk mindent összehozni, még ha nem is feltétlenül úgy, ahogy eredetileg elképzeltem, de tényleg mindenkinek nagyon köszönöm. Tehát több mint 120 ember volt, aki ebbe a produkcióba közreműködött, és ez volt az egyik, ami nagyon jó volt, mert én egy ilyen, illetve úgy általánosságban én egy ilyen egyszemélyes hadsereg vagyok, tehát mindent én csinálok, ilyen grafikától, a tervezésen, az animáción, a szövegezés, a posztok, stb. Tehát minden az én kezem közül kerül ki, és nagyon nehezen tudom emiatt kiadni is a munkákat, mert a maximalista hozzáállás miatt nem szeretek másra haragudni, hogyha nem az a szint van, amit én elképzeltem a fejembe, és a klip erre ébresztett rá, hogy kompromisszumok vannak, de a végeredmény az egy sokkal összetettebb, egy sokkal gyönyörűbb dolog, mint ha én most egyedül nekiálltam volna kimenni, és akkor kamerázok, és próbálok egy jó klipet csinálni. És erről nekem eszembe jutott utána egy Woody Allen cikk, ahol ő azt mondta, hogy ő azért utálja a filmjeit, mert abban a pillanatban, hogy a fejébe megszületik a történet, tökéletes. Elkezdi leírni, már fele olyan jó, aztán megírja belőle a kész forgatókönyvet, megvannak a színészek, akkor már teljesen szertefoszlat minden álma, hogy ez valahol olyan lesz, mint ahogy elképzelte, és utána megcsinálja a filmet, az meg a legrosszabb, ami történhetett azzal, ami eredetileg a fejébe volt. Tehát van egy ilyen fajta hozzáállása akár nem hiszem, hogy minden író vagy rendező ilyen, de például a Woody Allen itt például tudok azonosulni, hogy van egy víziód, és hiába lesz amúgy a végeredmény körülötte lévőknek jó, te megint csak azt látod benne, hogy ami eredetileg a fejedben volt, ahhoz képest. És ezt kezelni kell. Ugyanúgy a zenéknél is kezelnem kellett idővel azt, hogy ha nem engedem a kezét, akkor sose lesz kész. Ha elengedem, lehet, hogy én nem tartom tökéletesnek, de az úgy kész, azt úgy letetted, le kell rakni az ecsetet, és akkor úgy túl vagyunk rajta. Kicsit erről a Ted Lasso jelenet jut eszembe, nem tudom, láttad a sorozatot, hogy gyerekrajzok vannak kirakva egy oldalban, és akkor mondja a csávó, hogy lehet, hogy a magánál tanuló gyerekek ilyen jókat csinálnak, a másik, az pedig olyan szart. Azt mondja az óvónő, mert én még időben elveszem. Igen, mert simán túl lehet tolni. Tehát ez is igazából egy ilyen, hogy ha túl sokáig dolgozol, végül is ugyanazt éred el, mint hogyha nem ölnél bele elég időt. Gondolom ez a zenénél is ugyanígy. Így van. Illetve a klip után egy fél évvel esett le, hogy volt nekem egy, azt hiszem nem ment moziba, de legalábbis itthon biztos nem, de Amerikában se sokat. Stay Tuned, ez a film címe, Teledili néven futott, és meg volt nekünk VHS-en, és a Teledilinek annyi az alapsztoria, hogy elromlik a főhősünk tévéje, és följön az ördög az ilyen suburban környezetbe, és elad egy olyan tévét, ami 400 000 csatorna, meg mindent el tudsz képzelni, és egy hatalmas parabola antennával a kertbe letelepítik, és a tévé beszívja az antennába őket, és ott menekülnek egyik csatornáról a másikra, és így utólag így megnéztem utána a filmet, és így mondom, basszus, lehet, hogy tudat alatt
ez totál ugyanaz, csak teljesen más körítésben, mert mi áttettük a játéktermi történetbe, de hogy konkrétan ez volt, hogy csatornára csatornára próbálnak túlélni, hogy valami legyen. És igazából ilyen nagy volumenű klippet még tervezel a jövőben csinálni, vagy esetleg a közeljövőben csinálni? Klippet és rövid filmet is nagyon szívesen csinálnék. Most bevallom, hogy a büdzsé egy részét a bakeli gyártás vitte el, mert lett volna idén tervezve egy klip. Az is attól féltem, hogy összeraktunk egy egyszerű ötletet, és az ötletből a túlgondolás. Én is beleraktam, a rendezősrác is belerakott, és akkor így szépen lassan így ez túl nagy projekté kezd nőni, amire most nincsen keret, illetve nem akarnám összecsapni, ha már ennyire jó kerettörténetet találtunk ki, akkor már legyen megcsinálva rendesen, az meg megint időigényes, úgyhogy végül most már elnapoltuk másodszorra, mert eredetileg tavaly akartuk elkezdeni, de tavaly túl későn jutottunk dűlőre, hogy mi legyen a fősztori, idén meg igazából ezért lett elvágva, meg mivel jön majd az új album, aminek kicsit más a koncepciója, mint ez a klip ötlet, ezért is át lesz ütemezve. Szeretném egyszer majd vala megcsinálni, ennek horror témája van, tehát Halloween-i körítéssel lett volna, egy ilyen tipiknek nevezhető, de azért van benne fordulat, rövid filmet akartunk csinálni, kimondottan a Halloween-es geggel, de az új album az tök más, és ahhoz meg teljesen más fajta klip kell. Oda is vannak már ötletek, de itt minden azon múlik, hogy belemerek-e vágni, vagy sem. És az előző klipnél is az volt az egyik fő probléma, hogy évekig nem mertem belevágni. Tehát az ötletek így csírájában megvoltak, de nem akartam nem rossz értelemben egy túl egyszerű első klippel kijönni, hanem szerettem volna egy nagyon erős, egy maradandót. Hát igazából ez összejött, mert azért annyi rétege, meg annyi easter egg-gel, meg annyi mindennel van telirakva igazából, hogy azért aki annyira szereti a filmeket, azért tud benne mazsolázgatni olyan utalásokat, ami nem feltétlenül tűnik fel elsőre. Emeltek több mint 120 easter egg van benne. Hát akkor egy ideig el lehet nézegetni igazából. Hogy van egy, amit feladtam egyszer egy ilyen találós kérdésnek, van egy csajsz, aki szokott járni a bulikra, ő kb. 3 éve agyal rajta, hogy mi lehet az. Mert hogy ígértem, hogy kap valami ajándékot, hogyha megtalálja, és amikor beszélünk, akkor mindig mondja, hogy még mindig nem tudja, hogy miről van szó, pedig már nagyon sokat segítettem neki, de még mindig nem találta meg. Esetleg majd írd meg a kommentben, hogy mik voltak a tippek, hát ha valaki kitalálja. Akkor, hogyha már szóba jött a bakelit, akkor beszéljünk arról. Tehát, ha jól tudom, akkor ezt még évekkel ezelőtt bejelentetted, hogy szeretné a bakelitet, illetve szeretné a kazettát is. Majd arról is beszéljünk, hogy most nincs, de hogy lehet-e belőle. Tehát, hogy a bakelitet többször elnapoltad már igazából, most végre kijött. Hogyha jól tudom, nem sokára szállítasz is belőle. Tehát mire kijön ez már postázom, igen. Tehát mire kijön ez a videó, valószínűleg a legtöbb ember már megkapja. Remélhetőleg így van. Úgyhogy mi volt az oka annak, hogy ennyiszer el lett tolva a megjelenés? Igazából ugyanaz a történet, mint a klipnél, hogy van egy léc, ami alá nem szeretnék menni. Ha már csináljuk, akkor csináljuk rendesen. Ezt szoktam követni, meg a legjobb tudásom szerint. És mindig az volt, hogy valami nagyon erős kompromisszummal kellett volna mondjuk a lemezgyártást is végigvinni, ahol nem tudom felügyelni azokat állandóan beleütök, nem tudom felügyelni azokat a részeket, amik a legfontosabbak. És tudom azt, hogy van pont a szintvéven belül van egy elég jó értelembe vett elitista, bakeli gyűjtő társaság, így világszerte, akiknek ezek az apró dolgok nagyon fontosak, hogy a nehezebb súlyú, tehát a masszívabb lemezre van, hogy milyen anyagból használjunk, hogy van nyomtatva, hogy van masterelve, hogy néz ki a címke rajta. Ráadásul ez még színezett is, tehát azért az is igen, gondolom, színezett, de nem a fröcskölős, meg nem az átlátszó, ami rosszabb hangminőség, hanem teli. A legjobb hangminőség a fekete. Itt most egy pink és egy ilyen, türkiznek van írva, de inkább ilyen tengerkékes színe van, tehát világos kék lett a végeredmény. Ennek is jó a minősége, de állítólag nem annyira jó, mint a feketének. Viszont úgy jött ki a lépés, hogy oldalanként pont kifért úgy a két lemezre a 4 oldal, hogy nem 33-as, hanem 45-ös sebességgel megy, ami megint drasztikusan javítja a hangminőséget, meg a dinamikát. Tehát most a Testpressnél volt egy csomó összehasonlítás, és én is le voltam nyűgözve, hogy tényleg, tehát
eddig ez az album anyag ezen szól most a legjobban. Eleve a digitális release-nek a masterével ilyen év után nagyon nem vagyok megelégedve. Nem azt mondom, hogy rossz, csak lenne mit rajta csiszolni, azért eltelt x év, amivel több tapasztalat, és az ember füle mindig, hogyha igyekszik, akkor azért tud hova fejlődni. Ráadásul gondolom minden egyes projekt után azért annyi plusz igen. dolgot kipróbál az ember, meg annyi mindent új tapasztal, hogy mindig visszafele azért gondolom megnézed azokat, hogy korábban mit csináltam, és azon mit tudnék javítani. Valaki azt mondja, hogy amúgy ez szihés, tehát nem feltétlenül van az, hogy mindig egyre jobb dolgot csinál az ember, de ha folyamatosan tanulsz, és folyamatosan úgymond figyeled, és próbálod magad önfejleszteni, akkor egyre jobb leszel, és egyre jobban tudsz mondjuk dalt keverni is. És mivel egész életemben ez mai napig ez egy önálló dolog, tehát nincsen kiadóm, nagy menedzsmentem, semmi, ezért mindig ott próbáltam megfogni a költséget, ahol tudtam, és a mastering költség az egy elég tetemes összeg, viszont hát kicsit naívan, de elhiszi minden kis producer, hogy azért majd ő kikeveri, és jó lesz, és hál' Istennek, ha van hozzá füled, meg eléggé szorgalmas vagy, és az a legjobb, hogy minden fönn van, tehát szokták tőlem kérdezni, hogy kezdjenek benne az eleírásba, meg a masteringbe, YouTube. Ez ugyanúgy, ahogy a projektautóimat, ahogy a zenéket, mindent beírom a keresőbe, és ha szorgalmas vagy, fórumok, videók, mindent meg lehet tanulni. Van egy pont, ami már tényleg rendes oktatást igényel, de most már egyre kisebb az, amihez tényleg egy fizetett kurzus vagy egy rendes iskola kéne, szerintem. Itt annyi, hogy az ember, ahogy mondjuk az edzésnél is, hogy ha otthon edz, akkor nagyobb a kísértés, hogy átklikkeljen egy másik videóra, ami inkább csak szórakoztató jellegű, nem pedig olyan, hogy figyelni kell. Tehát itt is a saját magad fegyelmezettségén múlik, hogy mennyire tudsz felkészülni, akár egy adott zenei stílusba, vagy akár abban, hogy hogyan kell zenét írni. Most, hogy kiadtad igazából ezt a bakelitet, és azért, ha jól tudom, már elég jól fogy, de elégedett vagy azzal, hogy mennyi megrendelési jutott? Hát ahhoz képest, hogy ez az 5 éves, az album megjelenés 5. évfordulójára lett bejelentve, ami nekem, bevallom, nekem égett a pofám ettől, hogy amit mondtál is az előbb, hogy én évek óta mondtam, hogy majd lesz egyszer bakelit szeretnék, csak sose jött össze, mindig más volt. Amúgy a videoklip elkezdése előtt egy hónappal már majdnem le lett ütve egy New York-i bagázsal, hogy velük csináljuk meg, és aztán bedobták a klippet, és akkor döntenem kellett, hogy akkor most klip, vagy lemez. És akkor a klippet választottam, és most jött el az a pont, hogy akkor ezt nem lehet tovább halasztani. 5. évfordulóra el kell, hogy készüljön, ki kell találni. Úgyhogy igen, és több mint a fele elment az első a First Pressnek már, úgyhogy most már jóval több mint a fele elment, mert most, hogy megjött a híre, hogy már tényleg a kezemben van, nem pedig csak valahol gyártják, ezzel az emberek belelkesedtek, mert amúgy az egy nagyon nagy bizalmi dolog, hogy valaki előrendel valamit, főleg úgy, hogy van a szintvénben belül például olyan előadóra, aki igazából haszonszerzésből állandóan csak bejelentette, hogy ezt meg azt fog gyártani, és végül soha semmit nem szállított le, és nagyon nehezen lehet ilyenkor visszaszerezni a pénzedet, de nem is ezzel akarok foglalkozni, hanem azzal, hogy megköszönjem azt, akik tényleg előrendelték, és vártak mondjuk egy fél évet rá, márciustól, hogy azok most megkapják. És ezért is akartam, hogy nem azt mondom, hogy tökéletes legyen a lemez, de hát ami a keretből kifér, abból a maximumot kihozzuk, és tényleg egy dísztárként is tudjon funkcionálni, mivel rengetegen abúgy nincs is lemezjátszójuk, hanem azért veszik, mert ez egy szép dolog, és kézzelfogható fizikai példány abból, amit amúgy nap mint nap hallgat mondjuk Spotify-on. De ide lehet majd veszünk fel egy b-rollt arról, hogy kinyitjuk igazából, és mindenki láthatja akkor, hogy ez valódi elhoztad, és most mindenki megnyugodhat, tényleg lesz otthon mit lejátszani. Itt van a kezemben, nem CGI. És most megpróbálom úgy szorokni, hogy ne csillogjon. És most térjünk ki a másik felére, ami lehet sokaknak szívfájdalom, hogy miért nincs kazetta? Vagy hogy lesz egyáltalán kazetta, amíg tervben van-e? Lehet kazetta. Simán. Mert nem tudom, miért nincs.
ha így a beszélgetésből szerintem egyre jobban leszűrődik, hogy én nagyon ráérősen hozom össze a dolgaimat, tehát megjelenik egy zeném, utána megjelenik x év múlva az album, aztán x év múlva egy klip, aztán x év múlva egy bakelit. Most ez az, amin nekem kéne változtatni, illetve ha lenne egy olyan menedzsment csapat, aki tudná ebbe segíteni, akkor ezek felgyorsulnának, ezek a folyamatok egyértelműen. Most erre fókuszáltam. Nagyon egybites férfi vagyok ilyen szempontból, tehát nem tudok egyszerre sétálni, meg villanyt kapcsolni, tehát hogy teljesen ez a szőkenős üzemmód, ez működik, tehát hogy nem megy. Tehát egy dologra kell koncentrálnom, és akkor az jó lesz, mert egyébként elrontok mindent. De akkor várható igazából egy kazis verzió, hogyha várható, ezt. igen, annyi, hogy ahhoz újra kéne dizájnolnom a borítót, mert ugye az álló verzióba kell, de pont a Flamingo Drive-inos pólónál már ez meg volt nagyjából, hogy a látkép, mármint maga a kép fölött volt a Quixotic felirat nagyba, és azt talán úgy pont kiadja, de nem akartam elalibizni, meg itt is az, hogy megfelelő gyártó, megfelelő olyan fajta kazettát, aminek olyan színe van, és a többi. Tehát, hogy így a kis részletek, mert igazából magamból indulok ki, mert én is ezt szeretem. Tehát azért rendelek meg alapvetően fölösleges ilyen filmes műtyüröket, meg mindent, mert ha ott van a details, hogyha látom azt, hogy maga, aki gyártotta, az is ugyanazzal az alapossággal szereti az adott mondjuk a Jurassic Parkot, akkor azt én tudom értékelni. Hát igazából a 80-as évekhez talán még jobban egyébként megy a kazi, mint a bakelit. Úgyhogy valószínűleg arra is nagyon gyorsan rá fognak repülni. Nagyon szeretnék kazettát, ha jól értem. Én is nagyon szeretnék kazettát, úgyhogy lesz annak van egy olyan feelingje, amit megígérem igazából... itt, és akkor én ezt szoktam csinálni, megígérek valamit valahol, aminek nyoma marad, és akkor rá vagyok kényszerítve. A klipnél is így volt, megígértem, hogy lesz klip, meg hogy lesz album. És abban a pillanatban megígértem, akkor egy ilyen fiktív deadline-t kreáltam a fejembe, ami minden nap motivált arra, hogy hát X-nek meg Y-nak mondtam, hogy lesz album. Ezért szoktam mostanában mondogatni mindenkinek, hogy jön a következő album, hogy valóban haladjak vele, és elkészüljön. Igazából végül is saját magadat rúgod segbe azért, hogy előrébb kerülj. Így van. De végül is, hogyha beválik igazából, visszanézve meg tudod mondani azt, hogy hát látjátok, hogy tényleg megcsináltam. Tehát... Igen, valamire többet kell várni, mint amennyire eredetileg szerettem volna, de végén elkészül. Most akkor igazából megígérted ezt, hogy jön majd album, jön majd kazi, úgyhogy valószínűleg a szavadnál fognak fogni, legalábbis a kommentelők biztosan. Így legyen. Úgyhogy nem sokára jön majd egy második rész is ebből a beszélgetésből, ott pedig filmes témákat fogunk érinteni.